Sziasztok! Megnézzük, hogy a következő 48 óra mit mutat, mi lesz. Illetve a kártyák mit mutatnak a következő 48 órára. Lássuk, megint itt van a citrin csoport és az ametiszt csoport, és tartunk is bele. Lássuk, hogy mit mutatnak a lapok, mi várható a következő 48 órára azok számára, akik a citrint választják, vagy azt választották, nekik milyen lapok érkeznek. Lássuk. Lássuk. Úgy kezdtünk, hogy ördög. Aztán kelyhek 2-es, aztán érmék 3-as, kelyhek 5-ös és kelyhek 4-es. És ebből nekem az jön, hogy lehetséges, hogy van egy olyan berögződésünk, egy olyan rögeszménk, hogy egy kapcsolatról azt hisszük, hogy az egy égi minőségű kapcsolat, pedig valószínűleg csak egy sima együttműködés, és emiatt rengeteget bánkódunk, és talán ebben történik valami nagy változás. Erre utalhatnak itt a lapok, mert ugye az ördög a kelyhek 2-essel, az azt jelenti, hogy valami szinte már beteges ragaszkodás egy olyan elképzeléshez, hogy ez valami égben köttetett dolog, pedig ha már itt van az ördög, akkor ugye ez kizárja az égben köttetettséget, vagy lehet, hogy lehetett volna égben köttetett dolog is, tehát hogy olyan minőségű, hogy ilyen nagyon mély lelki kapcsolódáson alapuló, viszont van egy olyan toxikus dolog az életünkben, vagy a másik életében, ami ennek a lehetőségét kizárja, illetve meghiúsította, hogy az váljon belőle, ami válhatna. Kérek kiegészítést most erre, hogy mit lehet tudni itt az ördögről, illetve ez egy állapotot ír le nekem most ez az 5 lap, de ez mi történik ebben a következő 48 órában, ez most így nem látom belőle a mozgást, és most arra kérek az ördögre, hogy mit tudhatunk meg ezzel a következő 48 órából, mi történik ebben. Ismét a levél és a felhő, tehát egy szerződés, egy olyan szerződés, ami nem kedvező. Ugyancsak azt jelenti ez a 2 lap, mint amit az előbb elmondtam, hogy egy olyan lehetőség, egy olyan együttműködési lehetőség, amit az ördög tönkretesz. Tehát, hogy pont ugyanezt fejezi ki ez a 2 lap számomra, amit itt az ördög és a kelyhek 2-es, hogy egy jó kis lehetőség, és akkor jön egy felhő a sötét oldalával, ami az egészet így homályba borítja, így láthatatlanná teszi, megkérdőjelezi, és nem tudjuk, hogy akkor most ebből mi lesz, vagy most ez miért van itt. A kelyhek 5-ösre kérnék még plusz információt, hát ha abból kapunk, arra nézve valamit, hogy mi lesz itt a 48 órában, a kelyhek 5-ösre kérnék. A kelyhek 5-ös ugye egy fájdalom, egy gyász, és kijött rá a korbács és a ház. Tehát annyiban kaptunk erre egy bővebb magyarázatot, hogy az otthonnal, vagy a szülői házzal kapcsolatos negatív élmények, fájdalmak azok, amik ezt a lelki problémát okozzák, és a kelyhek 4-esre is rákérdezek, mert ugye az a közömbösséget jelenti, az elutasítást,
A gyűrű és a koporsó jött ki rá, és ez olyan, mint hogyha ez valakinek a otthoni viselkedését írná le. Lehetséges, hogy talán annak a Kelyhe kettesben érintett egyik félnek, aki mondjuk a toxikus fél, és annak az otthoni viselkedéséről szól el az egész, hogy ő reménykedett abban, hogy itt egy jó együttműködés létrejön, és most csak a gyászt látja, az otthonában a fájdalmat viseli el, és közömbösséget, és próbál mindentől távol maradni, de mondjuk itt a gyűrű és a koporsóval azt is jelenti, hogy a 48 órában lehet, hogy ezen sikerül neki túllépnie, akit ez érint, és akkor lehet, hogy ti vagytok az, aki egyébként nagyon ragaszkodtok, vagy a ti személyetek, az, aki ilyen nagyon toxikusan ragaszkodott egy bizonyos helyzethez, és hogy a 48 óra ezt hozhatja el, hogy ő lezár magában valamit, és a Kelyhek 5-ösből tulajdonképpen Kelyhek 4-es lesz, elkezd haladni a Kelyhek 2-es felé, tehát elindul egy valamilyen irányba, és méghozzá a jó irányba. Mert a Kelyhek 2-es a legjobb irány, és a Kelyhek 5-ös talán a legrosszabb a kelyhek közül, és ezt jelenti ezek a lapok, hogy ebben a következő 2 napban valami mozgásba lendül, ami eddig az ördögi láncok miatt nem mozdult, nem látszottak a dolgok tisztán, mert a felhő azt takarta a napot, és sötétségbe borított mindent, és itt most beindulhatnak a dolgok. Én nagyon remélem, hogy ez sokatoknál, aki ebben érintett, azoknál ez be fog tényleg így indulni, és tényleg az a fájdalmas állapot, ami az otthonban, a szülői házban, vagy a jelenlegi otthonban van, és erre a szomorúságos, gyászos állapotra jellemző, az most kimozdul, és ezt le lehet zárni tényleg, véglegesen, rendesen. Itt most, ha nagyon bele akarnék gondolni ebbe, akkor ugye a gyűrű és a koporsóval az lehetséges az is, hogy egy meglévő kapcsolatot zár le, amit már elutasított jó ideje valaki. Ugye ezt is jelenthetné ez a Kelyhek 4-es és a gyűrű és koporsó kiegészítővel. De örülnék, ha megírnátok, hogy tényleg történik-e valami ilyesmi, vagy ennek csak az előszele érkezik meg, esetleg az is lehet, hogy ez csak hetek múlva derül ki, de energetikailag benne van, hiszen vasárnap újhold lesz, oroszlán újhold, pontosan ezeknek az energiáknak kedvez, az ő időszak következik, úgyhogy bármi lehetséges ilyen területen, és nagyon remélem, hogy mindenkinek egy nagyon jó helyzetet teremt a változás. Köszönöm, ha itt voltál, megnézted, lájkolsz, feliratkozol, és minden jót kívánok. És akkor nézzük azt, hogy a másik csoportot, a második csoportot választóknál mit mutatnak a lapok, ott mire számíthatunk a következő 48 órában. A második csoportot választók esetében mit mutatnak a lapok? Azt lássuk,
hogy ott mi jön ki. Botok 10-es elnyomás, botok hercege, aztán a kelyhek lovagja középen, és a korongok 5-öse, mint gyötrelem, és a hold. A hold, mint magyar kánon, mint titok, mint rejtély, mint félelmek, itt, mint az egyiptomi jelrendszernek a felelevenítése, illetve megjelenítése. Ők, akik védik a sírkamra bejáratát, az alvilág kutyáival. Hát ez a botok 10-essel nem túl jól kezdett, azt mondanám. Bár a botok 10-es és a botok hercege, az mind a kettő valami tüzes, szenvedélyes kiinduló állapotot mutat, ahova belovagol a kelyhek lovagja, az udvarló lovag, aki jön a maga szenvedélyével, aztán elmegy, és itt hagyja maga után a gyötrelmet, a korongok 5-ösével, ugye, ami ér még 5-ösnél, az a veszteségeket jelenti, és titkokat is hagy maga után. Hát, ha így nézem, akkor ha ezt a dinamikát nézem végig, akkor azt mondhatnánk, hogy hát lesz egy kellemes hétvége, egy kellemes 48 óra, amikor lesz szenvedély, lesz udvarlás, aztán utána meg sírás, rivás, mert ott hagyott magunkra. Ez mutatja ez az 5 lap, és tulajdonképpen, ha így nézem, az nem is annyira finom és kellemes, de megkérdezzük, hogy mit tudhatunk meg erről a botok 10-esről, erről az elnyomás lapjáról. Mi az, hogy elnyomás? Mit tudhatunk meg erről a botok 10-esről? A kelyhek 3-asa, mint bőség, és a kardok hercege jött ki rá. Ez pedig a kardok aprótját jelenti. A kelyhek 3-asa az jelölhet, ugye itt bőséget jelöl, de botok 10-esére jött ki, azt kérdeztük, és valószínűleg pontosan, hogy az ellentetjét jelöli, hogy nem igazán dúskál valaki a bőségben, aki ezt a sok terhet cipeli, és a kardok hercegével talán érkezik egy felismerés, hogy mitől van ez. Miért van az, hogy ez a rengeteg terhet cipeli, amikor pedig megélhetné a bőséget is. És a kardok hercege és a botok hercege, ez mind a kettő egy ilyen újszerű dolgot jelent, tehát valami új megvilágításba kerül. De megkérdezem itt ezt a gyötrelmet, tehát a korongok 5-ösét, hogy erről kapunk-e valami pluszat. Az akasztott ember, és a torony érkezett. És ebben, mint már a múltkor is mondtam, ebben a pakliban a torony nekem nem úgy jelenti az összedőlést, hogy vége mindennek, hanem pontosan azt jelenti így az akasztott emberrel is, és főleg, hogy utána jött ki, hogy mintha az akasztott embernek egyszer csak elszakadna a kötele, amivel föl van fejjel lefelé lógatva, és érkeznek a megmentő sasok,
érkeznek az ő megmentésére kirendelt erők és energiák, és ebből a botok 10-es állapotból kiszabadítják. És a holdra kérnék szépen még valamit rá, hogy mi ez hogy valami konkrétabbat megtudhatunk-e ebből. A kardok 10-ese jött ki, mint bukás, nagyon szép, és a botok 2-ese, mint uralkodás, az pedig ugye egyébként a várakozást jelenti, de itt az uralkodást mutatja, mint botok 2-ese. Ebből a 48 órában. És ugye, mint az előbb mondtam, hogy jön ez a tüzes, szenvedélyes kelyhek lovagunk, és a tüzét, szenvedélyét, udvarlását itt megéli a hét végén, és megint a hétvégét mondom, pedig a következő 48 óráról szeretnék beszélni, és utána elmegy, és itt hagyja nekünk a kelyhek, a korongok ötösét, a veszteséget, és a titkokat és félelmeket, ugyanakkor nem lesz ez teljesen eredménytelen, ez a 48 óra, még akkor sem, hogyha hagy némi fájdalmat és veszteségérzetet, mert valami felismerésünk történik ebben az ügyben, hiszen itt van a kardok hercege is, itt van a botok hercege is, mind a kettő egy valami újdonságot, valami új felismerést jelent. Itt van az akasztott ember után a torony, ami ledől, ami ugyancsak azt jelenti az én értelmezésemben, hogy az az állapot, ami eddig stagnált, az lehet, hogy ezeknek a felismeréseknek a hatására egyszer csak most úgy látom itt a ledőrt tornyot, mintha egy rakétának a gyújtója, tehát ami a hajtóműve lenne, és akkor begyújtja a rakétákat, ahogy szoktuk mondani, és ez olyan lendületet ad, és ezt a kardok 10-es állapotot, amit a hold eltakar a szemünk elől, vagy mi takarjuk el szándékosan, hogy ne érezzük ezt a fájdalmat, ezt így szabadon engedjük, és akkor gyere fájdalom, megérlek én téged, de mert hogy most már tudom, mert kellő energiát kaptam, hiszen begyújtottam a rakétákat, és akkor már nem volt hiába, hogy ez a kelyhek lovagja belovagolt az életembe ebbe a 48 órába, mert rávilágított egy olyan dologra, amiről eddig nem akartam tudomást venni, és ez eddig engem hátráltatott, de most már tudom, hogy az utam, mi a cél, merre kell menni, és itt az uralkodással én uralni fogom az életemet. No, és itt a kulcs ebben az egész 48 órában, ez a két herceg, a kardok hercege és a botok hercege, aki megadja ennek az egésznek a kezdőlöketét. Ugyancsak hercegek, és ugyancsak kicsi, de a lekethez, az indító energiához pont elég, mert utána a toronydőlésével ott lesznek begyújtva a rakéták. De ahhoz, ugye, hogy a Föld mágneses teréből kilépjenek az űrhajók, ahhoz is több szintű energia, meg tolóerő kell, ez pont ilyen. Bár mondjuk ez most ilyen lassú nekifutásosan történik, kis hercegi módon, és majd utána, amikor már nézhetjük úgy is, hogyha már ezek a kis hercegek kilitték a házak közül, és már szabadon engedheti a tüzét, akkor ez a rakéta ott gyújtja be az ő tüzét, és ott adja meg azt az energiát, ami ahhoz kell, hogy a kardok 10-es állapotot azt úgy felrúgjuk, és szerte szétrepülnek a kardok, és már nem törődünk velük. Egészen értelmet nyert így ez az egész,
és köszönöm, hogyha itt voltál, megnézted, és lájkolsz, és feliratkozol, és minden jót kívánok mindenkinek, és legyen meg ez az erő. Találjátok meg magatokban ezt a tüzet, ezt a lendületet. Ha olyan az a kelyhák lovagja, ha nem. Minden jót. Sziasztok!